Nagy tisztelettel köszöntöm a sajtó megjelent munkatársait. A magyar kormány úgy tűnik, hogy egy újabb támadást indított a magyar dolgozók ellen, most kifejezetten az egészségük ellen. Ugyanis egy olyan törvénytervezetet kívánnak elfogadni, amely a jövőben megszüntetné a kötelező orvosi alkalmassági vizsgálatot. Az tény és való, hogy az üzemorvosi vizsgálatok színvonala, pontossága hagyott kívánivalót maga után, de erre nem az a jó megoldás, hogy akkor megszüntetjük, hanem az a jó megoldás, hogyha ezt fejlesztjük. Ugyanis ismerve a magyar társadalom egészségi állapotát, sajnos sok esetben az ilyen üzemorvosi vizsgálatok alkalmával derült fény egy-egy alapbetegségükre, amellyel aztán a későbbiekben foglalkozni kellett, és nyilván, még egyszer mondom, ismerve a magyar emberek rossz egészségi állapotát, amely következik a TB által támogatott rossz egészségügyből, ez a döntés sajnos beláthatatlan következményekkel járhat. A Mi Hazánk szerint ez nem jó irány, és vélelmezzük egyébként, hogy ennek hátterében valójában az állhat, hogy egyre nagyobb számban érkeznek hazánkba külföldi gyárak, például kínai akkumulátorgyárak, és az ilyen gyáraknak a perelhetőségét nehezítené meg, hogyha a gyár körülményei között dolgozó, rossz körülményei között dolgozó magyaroknak az egészségügyi állapota megromlana. Úgyhogy a Mi Hazánk mozgalom úgy látja, hogy ez a lépés is azt bizonyítja újra, hogy a kormány szociálisan érzéketlen, a magyar munkavállalók irányába érzéketlen, úgyhogy felszólítjuk őket, hogy ne vonják vissza az üzemorvosi vizsgálatot, sőt, mi azt szeretnénk, hogyha ennek minőségét, pontosságát még fejleszteni is tud ránk.